Gyártási folyamatunk nagyon színes és sokoldalú. A legújabb modern technológiákat használjuk termékeink előállítása során. Vevőink minden speciális és egyedi igényét is ki tudjuk elégíteni, egészen az ipari felhasználástól a luxus kivitelű liftekig. Fél éve dolgozom itt egy nagyon összetartó csapatban. A mindennapjaink szereléssel telnek, amit mi is könnyedén el tudunk végezni. Jól érzem itt magam. Már azt úgy arulom, hogy nem szeretem a monotonitást, emiatt örülök neki, hogy az itt töltött idő alatt több pozícióban is kipróbálhattam magam. 8 éve dolgozom a Vitturnál, jelenleg területvezetőként 130 fő munkáját irányítom. A cég fejlődésével, a létszám növekedésével én magam is sokat fejlődhettem. A liftek gyártásához elengedhetetlen a fegyelmezettség, viszont fontosnak tartom, hogy a csapatomban mindenki jól érezze magát. All of our 13 plants employing 5,000 people. Here in Hungary, we employ more than 700 who are committed to advancing the elevator industry. Életvidám emberként nagyon fontos számomra, hogy vidám emberekkel legyek körülvéve. És ne csak munkatársként, hanem barátként is tekintsünk egymásra. Itt szerencsére ezt mind megtaláltam, a kihívásokban növetőink segítségével csapatként tudunk megoldást találni. Évente 60 ezer liftajtót gyártunk itt Nyíregyházan a Vitturnál gyárában. Ezt egymásra állítva 150-200 kilométeres magasságot érnénk el, ahol már a műholdak is keringenek. Az űrutazás is egy lifttel kezdődik, hisz az űrhajósok egy lifttel mennek fel az űrhajóba. Nem beértékelem azt, hogy ipari környezetben nőként megkaptam a lehetőséget és bizalmat arra, hogy sor majd Today, some 55% of the world's population, 4.2 billion inhabitants, live in cities. This trend is expected to continue. By 2050, the urban population more than doubling its current size. So 7 out of 10 people in the world will live in cities. So it is no surprise that our market has grown by almost 20% in the last 10 years. This growing market provides sustainable growth for the team here in Hungary, where we are ready to meet the challenges of today and tomorrow. Ismerem a gyár múltját, jelenét, és bízom benne, hogy a jövőben is ugyanilyen lelkesedéssel és elhivatottsággal tudom motiválni a csapatomat, hogy még több közös sikert érjünk el.